Szeretne élőben adni. Nem rossz. Élőben lehet most adni. Megcsinálom, nekem ez nem van. De, hát igen. Kinézni, ha úgy itt vagyunk. Most azon mondom, hogy aztán. Az Zoli. Virágom, virág. Én is hasonlítom. Na, elfelejtettem ezt a dalt. Hát én már kiválaszta virágom, virág. Engemet hát azt hiszem, akkor üdvözöl. Igen, azt hiszem, hogy ezt egyébként tudjuk, és nem biztos, hogy sikerült megmutatni, de Szabadcs. Igen, én hoztam egy vidám dolgot, amit lányok tényleg megkaphatnánk be mindannyian. Tegyük a végére fel kell állnunk. Mert mikor? Mindenki adjon anyukájának, apukájának a könyvét. Gyorsan, szaladjon ide vissza. Iskolában megyek! Iskolában! Evelyn, gyere ide, nélküled nem megy. A másik gyerek. Mondom? Annyira. Azért is jó egyébként, hogy ezt most innen előbb elénekeljük, mert ez ilyen napcsalogató, és eddig nagyon jó volt, de most kicsit elment a nap. Így van ez, figyeljetek? Napsüt, kék az ég, zöld a pázsit, állom, hívogat, szint a csávi, hát jöjj csak, hogy jöjj, állj a sorba, és fújjuk együtt, la-la-la-la-la. Jó lesz? Kék az ég, zöld a pázsit, állom, hívogat, szint a csávi, hát jöjj csak, ne jöjj, állj a sorba, és fújjuk együtt, la-la-la-la-la. Hallja. Szia! Verte, és most az iPhone 4 az lecsukott az HD. De az Apple-nél az a baj, vagy nem tudom, hogy mi a baj, hogy nem. Mega. Kutya, kutya. Kutya, hova mész? Kutya, hova mész? Kutya! Te vagy ebbe? Énekelni kell. Napsüt, zöld a pázsit. Jó, menjetek ki is, csatlakozzatok a sorba. Kérem. Menjél oda.